Sziasztok! Ebben a videóban a Felelsz vagy Mersz videó második részét fogjuk megcsinálni. Egyébként ezt már hetek óta tervezgetjük, hogy megcsináljuk, de még csak most jött össze annyi kérdés meg merés, amiket írtatok nekünk, hogy most ma tudjuk megcsinálni. Hát akkor szerintem kezdjünk is hozzá. Hát először a felelésekkel fogunk kezdeni. Milyen volt életed legrosszabb napja? Betty kezdi? Hát nekem igazából ilyen nem is nagyon volt, de volt, amikor úgy éreztem, hogy nem nagyon barátkozik velem senki, és ezt nem nagyon szerettem, de végül kiderült, hogy tévedtem, tehát igen, Orsi? Hát én nem tudok mondani, hogy nekem legrosszabb napom. Nem tudom. Nem tudok. Amikor kórházban feküdtem, infúzióval, azok rossz napok voltak, de legrosszabb nem volt. Hát igen. Te olvasod a következőt? Mitől rettegtek legjobban, milyen fóbiátok vannak? Hát én a pókoktól félek. Az az egyetlen dolog És a igazából. fóbiád? Ettől félsz, és a fóbiád? Az nincsen. Nincsen. Én a pókoktól félek, és a fóbiám az a helikopterektől van. Én nagyon félek a helikopterektől. Utálom azokat. Múltkor láttátok volna, milyen cirkuszcsapot Laos, hogy meglátott egy permetező helikoptert. Nem is igaz. Vagy visítok, hogy a szomszéd is hallja, vagy sokkot kapok, és ott halok meg. Akkor a következő. Kaptál egy ajándékot, amely nem tetszett. Megmondtad-e annak, akitől kaptad az igazat? Ha igen, hogyan? Orsi? Hát én nem is tudok olyat mondani. Mondjuk, nem is tudom, mondjuk a boltban, én nagyon kicsi voltam, és karácsonyra kinéztem egy babát mondjuk magamnak, és akkor, már nem emlékszek jól, egy babát kinéztem magamnak, és egy másik babát vett nekem anya, mert az a másik elfogyott, és akkor, hát én nem mertem megmondani anyának, hogy ez nem tetszik, mert elfogadtam, mert babát kértem, és akkor megkaptam, ennyi. Hát én volt, hogy a nagymamámtól kértem ilyen hörcsögöt, ilyen kis játékhörcsögöt, és félre hallotta a nevét, és kaptam ilyen szörnyet, és akkor egy kicsit így néztem egy nagyot, aztán hát hogy mondtam el neki, azután mondtam, hogy de mama, én nem ezt kértem, de annak is örülök. De az a szörnyéke egyébként aranyos, csak nem tudtam vele mit kezdeni annyira. Akkor a következő az a... Ha állat lehetnél, mi lennél leginkább? Kezdhetem én? Én macska lennék, a kedvenc állatom a cica, ezt remélem már. Ezt tudjátok, már a legelső kérdésfelekből, abban mondtam, hogy a macska a legjobb a kedvenc állatom. Nagyon szeretem a macskákat, úgyhogy... Én nekem a kedvenc állatom a ló, de inkább kutya lennék, vigyáznék a házra, meg minden. Meg azért a kutyák azok tudnak sok mindent. Igen. Na, olvasd kérek a következőt. Rendben. Mit tennél, ha biztosan tudnád, hogy eljön a világ vége? Pánikolunk! Igen. Jó. Akkor az utolsó sajt. Megkérdezték, hogy sajt. Hát nem tudom, mit értettetek ezen. Sajt. Hát, Mondjuk azt, hogy igen, aztán majd meglátjuk. vagy szeretem a sajtot, vagy mi? Hát akkor te szereted, vagy nem? Igen, szeretem a sajtot, úgyhogy sajt. Én nem annyira szeretem a sajtot, nem is vagyok oda a sajtért. A piros sajtot szeretem, csak az összes többit nem. Úgyhogy igen, sajt. Ülj Orsi Betty ölébe. Ennyi. Ez könnyű volt. Következő. Jó, akkor a következő az... Dugdold el úgy kedvenzőt, hogy közben csukva a szád és befogod az orrod. Hát Betty kezdi. Nem! Én kezdjem, melyikünk kezdje? Ki kezdi? Orsi kezdi. És az orrom is fogva legyen? Nem tudom, hogy nem tudom. Hát akkor én... Okay. De kezded. Na, ezt én mondom. Volt. Nem. De akkor ne fogd be az orrod, akkor úgy. Először befogjuk az orrunkat, utána meg nem, akkor énekeld el úgy. Köszönöm. Most akkor én jövök. Nem lenni. Oké, akkor most én jövök, úgyhogy nem fogom be.
Igen. Következő. Jó, akkor a következő, hív fel egy ellenkező nevű barátodat, kérdezd meg, szeretne hallani egy mesét. Ha igen, mondjál neki egyet. Hát akkor én kezdem. Betty kezdi? Itt is van a tablet, és akkor Tabletem. fölhívok egy barátunkat. Jelenleg elérhető, úgyhogy hívjuk is. Hangosítsd fel, hangosítsd ki. Lehessen hallani. Gyere kicsit közelebb ide a kamerához. Szia, szeretnél hallani egy mesét? Jó, egyszer volt egy aduka, aki az egyik videónk alá feladatokat írt a kérésünkre. Ennyi volt a mese, a viszontlátásra. Éjjel. Ennyi volt. Én is egy barátomat fogom felhívni. Hol van Márián? Már hívja is. Szia, szeretnél hallani egy mesét? Persze, nyugodtan mond. Egyszer volt egy kilincs, tovább nincs. Ennyi. Na, köszi, szia! Ja, Na, akkor üljünk vissza az előtt. Na, következő. A következő az a... Egyél meg egy kanál vajat, margarint. Akkor behozom a vajat. Várjatok. Én is sem. Nem kell, de várjatok. Itt vannak, ez lesz az enyém. Jó sokat. Oké, akkor ennyit. Arra volt, hogy egy kanállal is, ekkora kanállal kellett volna, úgyhogy ez már nekem is a 3, 2, 1. Finom. Nagyon finom. Szuper! A következő feladat, szólj bele a telefonba, hogy jó napot kívánok, Nagy Mária vagyok, és szeretnék rendelni a Teleshoptól egy olyan beszélő, zenélő papucsot. Hát akkor Borsi kezdi. Itt a mobilom, Köszönöm. csak hangosabban beszél már. Ez legalább felvenni. Jó napot kívánok, Nagy Mária vagyok, és szeretnék a Teleshoptól rendelni egy ilyen beszélő zenélő papucsot. ja. Teleshopot hív, jó? És akkor felülről én a kártyát is hozzá, jó? Szia. Jó, szia! Meti, te jó. Na, akkor írjunk be egy számot. Jó napot kívánok, Nagy Mária vagyok, és szeretnék a Teleshoptól rendelni egy olyan zenélő, beszélő papucsot. Hát legalább Borsinak válaszolt, de nekem nem válaszolt, úgyhogy... Azt, hogy akkor hívjam fel a Teleshopot. Hát jó, nem tudom számuk. Hát legalább... Követi, olvasd akkor a következő. Jó. Akkor ez az utolsó lesz, nem? Nem tudom, biztos. Igen, ez az utolsó lesz. Beszélgess egy képzeletbeli barátoddal. Betty kezdi. Jó. Hogy hívják a képzeletbeli barátodat? Bubi. Bubi. És ez micsoda éppen? Bubi egy törpe. Nekem sokat cikkébb. A régi képzeletbeli barátod? Igen. Óvodádból van? Nem. Na, akkor kezdek is beszélni. Szia, Bubi. Ó, azt mondod, nem érsz rá, de légy szíves, beszélgessünk már. Hát, itt van a barátnőm is, és szeretnélek velem megismertetni. Mondd már meg neki, hogy hívnak, hogy Bubi vagy. Mi az, hogy nem szeretnéd? Nem beszélek veled akkor. Eljövök. Én egy Sellő volt a barátnőm, Milli volt a neve. Nagyon régen, még
óvodáskoromban nekem is. Most fogok beszélgetni. Szia Mili, hogy vagy? Jól. Értem. Ő Betty barátnőm. Utálod? Betty őt Mili. Mili, ő a legjobb barátnőm. Igen. Ismerkedjetek meg. Mi? Hogy nem szeretnél? De búró. Na, így vagyok. Na igen, akkor nekem még egy utolsó van, az, hogy menjek ki az erkélyre, és üvöltsem ki, hogy én nagyon hülye vagyok. Igen. Hát, ez kár volt. Hülye vagyok! Ennyi. Ja, Istenem. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok. És iratkozzatok fel. Sziasztok! Ja, most dova kell mennem.